Egy kísérlet, ami mindent elindított. A homeopátia történetében van egy sokat idézett, de sokat vitatott történet. Egy legenda szerint ugyanis minden egyetlen kísérlettel kezdődött. Egy orvos a saját testén kísérletezett ki egy gyógyszert, nem betegekkel, nem rendelőben és nem is laboratóriumban. A 18. század végén az egyik rettegett betegség a malária volt. A kor orvosai tudták, hogy a kínafa kérgéből készült por valamilyen módon enyhíti a lázat, de azt akkoriban még nem tudták, hogy miért. A történet szerint a 18. század végén Samuel Hahnemann orvosként és fordítóként dolgozott, és éppen William Cullen Materia Medicae-ját fordította, amelyben azt olvasta, hogy a kínafa kérge azért hatásos a maláriás láz ellen, mert keserű, és így tonizálja a gyomrot. Ez a magyarázat őt mélyen elégedetlenné tette, ezért eldöntötte, hogy a saját testén ellenőrzi, hogy vajon tényleg így működik-e a szer. Hahnemann tehát egészségesen, láz nélkül kezdte el szedni a kínafa kéregkészítményt, több napon át ismétlődő adagokban, közben figyelve minden testi-lelki változást. Néhány adag után hidegrázást, váltakozó hideg-meleg érzetet, szapora pulzust, gyengeséget és olyan rohamokban jelentkező lázas állapotot írt le, amely saját leírása szerint a maláriás láz jellegéhez hasonlított. Amikor abba hagyta a szert, a tünetek megszűntek. Ha újra bevette, a panaszok visszatértek. Ebből vonta le tehát első nagy következtetését. Hahnemann arra jutott, hogy a kínafa azért gyógyítja a maláriát, mert egészséges emberben a maláriához hasonló tüneteket képes kiváltani, vagyis a hasonló gyógyítja. E felismerésből nőtt ki a homeopátia alaptétele, az a szer, amely egészségesen egy tünetképet okoz, beteg emberben ugyanazon tünetkép enyhe, finomított formájában gyógyító hatású lehet. Később rendszerszerűen kezdett vizsgálni sokféle anyagot, növényi, állati, ásványi szereket magán, családján és önkénteseken is, és ezekből építette fel a homeopátiás gyógyszervizsgálatok első korpuszát. Mi az, ami történetileg bizonyítható? A történet fő vonalai egymástól független történeti forrásból és saját írásaiból is rekonstruálhatóak. Hitelesen dokumentálható például, hogy Hahnemann valóban fordította Cullen művét, és ott ütközött a kínafa kéreg magyarázatába. Saját feljegyzéseiben és későbbi műveiben is leírja az önkísérlet tényét, a lázas, malária-szerű tüneteket, és azt is, hogy ezek ismételten megjelentek, ha újra szedte a szert. Bizonyítható továbbá, hogy a hasonszenv elve ettől az élménytől indult el nála, és 1790 után publikációkban, majd később az organomban bontotta ki rendszerré. A modern tudományos mérce szempontjából sok elem már nem tekinthető szigorúan bizonyítottnak, csak egyetlen orvos szubjektív megfigyelésének. Nem bizonyítható például, hogy Hahnemann tüneteit valóban malária modellként kell értelmezni. Az önkísérlet nem volt kontrollált, nem volt összehasonlító csoport, és nem zárt ki egyéb okokat sem, mint például a fertőzés, pszichés elvárás, vagy a dózistól függő mérgezés. Nem bizonyítható ebből az egy eset tanulmányból az sem, hogy általános természeti törvény volna az, hogy minden szer, amely bizonyos tüneteket okoz, azokat kis adagban szükségképpen gyógyítja is. Persze, tegyük hozzá, senki sem gondolhatja komolyan, hogy egy történet bármilyen törvényszerűséget bizonyíthat, hiszen maga a törvényszerűség szó magában foglalja több esemény, tény láncolatát. A törvényszerűség elmélete később alakult ki Hahnemannban, további megfigyelései folyamányaképpen. A későbbi homeopátiás elvek, mint az extrém higítások, a potenciálás, a dinamizálás, vagy az információtároló víz
modern kísérleti szinten sokáig nem nyertek általános reprodukálható fizikai vagy biológiai igazolást. A kínafa kísérlet tehát történetileg egy izgalmas, jól dokumentált fordulópont Hahnemann életében, amelyből egy teljes gyógyászati irányzat nőtt ki, de tudományos szempontból csak annyi bizonyos, hogy egy orvos önmagán megfigyelt malária-szerű tüneteket egy akkor ismert lázcsillapítószer nagyobb dózisai után, és ebből messzire vezető, máig vitatott elméleti következtetéseket vont le. Ehhez viszont mindenképpen hozzá kell tenni, hogy bár a tudósok kritizálják a kínafa kísérletet, az azóta eltelt több mint 200 évben emberek milliói próbálták ki magukon a homeopátiás elveken alapuló gyógyítást, és sokan pozitív változásokról számoltak be. A kínafa kísérletből tehát nagyon kevés, valóban szigorúan tudományos következtetés vonható le, és ezek is inkább módszertani tanulságok, mintsem a homeopátia a mai értelemben vett tudományos igazolásai. A történet értékes orvostörténeti epizód, de önmagában nem bizonyít sem természeti törvényt, sem konkrét terápiás elvet. Tegyük hozzá, hogy nem is a bizonyítás volt a célja magának Hahnemannnak sem. Semmi más nem történt itt, mint hogy egy bizonyos ötlet és eseménysorozat egy gondolkodó, kora kérdéseire választ kereső orvost új, forradalmi gondolatok megszületésére serkentette, melyből aztán egy új gyógyászati irányzat nőtte ki magát. Tehát, ha elfogadjuk, hogy egy önkísérletben Hahnemann egészségesen kínafa kérget szedett, és a saját beszámolója szerint lázra, hidegrázásra, malária-szerű tünetekre emlékeztető állapotot tapasztalt, amelyek a szer abbahagyásakor megszűntek, akkor ebből annyi vonható le, hogy egy erős, aktív hatóanyagot tartalmazó növényi szer, lásd kínafa, egészséges emberben is képes kellemetlen, akár betegségre emlékeztető tüneteket is kiváltani. Ezt ma a kinin jól ismert mellékhatásai és toxikus tünetei is alátámasztják. Nyilvánvaló, hogy egyetlen, kontrollálatlan önkísérletből nem lehet általános törvényt levonni. Hogy ami ilyen tüneteket okoz, az hasonló tüneteket gyógyít is. Ehhez kontrollcsoportok, ismételhető, független vizsgálatok és statisztikai elemzés kellene a mai tudományos gondolkodásnak megfelelően. Ez viszont a 18, illetve 19. század fordulóján még teljesen másként működött, amikor, és ezt ne feledjük, a kor orvosai még piócákkal és érvágással gyógyítottak. Szóval ez a kísérlet sem a hasonlósági elvet, sem a nagy higítású homeopátiás készítmények hatásosságát, sem pedig a víz információtárolását nem bizonyítja. Ezek már olyan további elméleti lépések, amelyeket Hahnemann a saját értelmezése és megfigyelése alapján tett. A kínafa kísérletből tudományosan ma legfeljebb azt lehet levonni, hogy egy aktív hatóanyagú szer egészségesen is válthat ki betegségszerű tüneteket. Vagyis ez az önkísérlet fontos kiindulópont lehet új hipotézisekhez, de magát a homeopátiát, mint általános gyógyítóelvet, ez a történet nem igazolja, és ennek a történetnek nem is a feladata ez. Ebben a történetben egy valami fontos és kiemelendő, mégpedig az a gondolat, amely később az egész irányzat alapja lett. Ha egy anyag egészséges emberben bizonyos tüneteket vált ki, akkor talán betegség esetén is szerepe lehet. Nem azért, mert elnyomja a tüneteket, hanem mert kapcsolatban áll velük. És itt a kapcsolatszón van a hangsúly. Hahnemann ugyanis a betegség és a megbetegítő ágens közötti kapcsolatot kereste. Azonban más szemszögből vizsgálódott, mint a kollégái. Megfigyelésekre alapozta a hipotéziseit, nem pedig fordítva. Hipotézisek kipróbálásán keresztül jutott eredményre.
Természetesen ezek a megfigyelések emberi, azaz szubjektív megfigyelések voltak, ezért is lehetséges az, hogy nem mindig rekonstruálhatóak, hiszen erősen a megfigyelőtől függenek. Azonban a kétréses kísérlet és Schrödinger macskája óta ez sem áll már annyira távol a mai tudományos gondolkodástól. Ez a kísérlet megmutatja, hogy a homeopátia nem varázslatként indult, hanem egy adott kor orvosi gondolkodásán belül. Innen indult el tehát az a módszer, amit később provingnak neveztek el, egészségeseken végzett megfigyeléseknek. A mai napig a klasszikus homeopátia alapját a provingok adják, vagyis az egészséges emberek homeopátiás módon készített úgynevezett potenciált anyagokat szednek bizonyos ritmus szerint, és az eközben szerzett tapasztalataikat feljegyzik és összegyűjtik, és ez adja az adott anyagból készült homeopátiás szer gyógyszerképét. Vagyis a hasonlóság elve mellett fontos szerepet játszik a potenciálás, a dinamizálás és a ritmus is, de ez már túllépi ennek a videónak a kereteit. Ami a mai részből kiderült, és amin elgondolkodhatunk, az az, hogy talán nem is a hasonlóság, vagy az ellentét az, ami a gyógyszerek közös tulajdonsága, hanem inkább a betegségekkel való kapcsolatuk, amiben homeopátia hívők vagy szkeptikusok mindannyian egyetérthetünk. Ez volt a Cukorgolyó. Homeopátia, történet és szemlélet.